Hello, Ulan vagyok, és be szeretném mutatni ezt a játékot. Na, akkor van tűz, víz, gőz magyarul, arsz, air. Ez a dús, aztán a sár, láva, láva meg föld, vulkán, akkor víz meg tűz, jelz meg volt a gőz, hát gőz, de gejzír. Hát akkor keverjük a vizet meg a földet, eső, föld meg tűz, energia, levegő meg föld. Megint ez, jó van, nem értek én ehhez. Energia. Energia. Jippi. Já, jó. Akkor a napot, hogy is kell tűz, meg víz. Várjál csak, hogy a föld meg én, de nem. Az ég az hogyan ki? Rain. Addig jó van. Semmi. Első víz. Plant. Ez az megvan a növény. És aztán már tudom, hogy hogyan kell. A növény zigras. Ezért meg ezt most mocsert. Hogyan kell. De ezt tudom. Föld, víz. Múlt. Ez az. Növény meg zigras. Nem. Plant. Swamp. Ez az, és megvan az élet. Au. Humán, ember, fáj a fejem. Ember föld, nem, ember víz, nem, ember tűzember, úristen. Tűzember. Tűzoltó. Na, akkor humán keverbe földdel. Humán kever energiával. Wizard, varázsló. Life plusz crush, life plusz plant, life plusz föld. Mindegy, csak az. Jön ki. Humán. Na, snikes, halál. Kolt, hideg, jó, betegség. Tényleg meg tudom csinálni a betegséget. Vagy ez nem ebben van. Snik. Sötönökös, sicekenes. Ez nekem magas, hogy ezek mik. Nekem ez magyarul írja. Mert én nem tudok így. Aztán megvan a jég. Tűz meg jég, víz. Most logika szerint. Áú, a hajam. Jég meg víz, még több jég. Föld meg ez, nem tudom. Jó, nem tudom, feladom. Na mindegy, elég ennyi. Szerintem. Vagy nem? Nem, még csinálok. Akkor próbáljuk ki. Nem, jéget hagyjuk. Jéget. Okos vagy, Pati. Na, oké, Esse. Mondom, ja. Felidegesít. Inkább, hogy hello.